Szép jó reggelt! Azt szeretném megkérdezni, hogy mekkora a leghosszabb női orgazmus? Hány perces volt? Ez egy igazán érdekes kérdés. Vannak különböző beszámolók és kutatások, de nincsen egyetlen hivatalos, mindenki által elfogadott időtartam. Egyes források szerint akár több percig is tarthat, de ezek inkább ritka esetek. Ha van valami konkrétabb, amire kíváncsi vagy, szívesen segítek. Akkor az időpontot mondd meg, hogy igazából akkor hány perces volt? A pontos időtartam tényleg változó, és sok tényezőtől függ, például az egyén fiziológiájától, illetve a körülményektől. Vannak olyan beszámolók, amelyek akár 10-15 percet is említenek, de ezek inkább kivételes esetek. Általánosságban viszont nem igazán létezik egy konkrét, mindenki számára érvényes rekord. 15 perc! Igen, ez tényleg nagyon ritka és inkább anekdotikus jellegű. Az emberek tapasztalatai nagyon eltérhetnek, de mindenképpen érdekes téma. Ha bármi más kérdésed van, vagy szeretnél Az még erről anyámat! rendben, teljesen érthető. Ha bár